Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A három kérdőjeles jóslás. Mi az ő gondolata, hogyan érzi magát és mit fog tenni? Ez egy általános kivetés, de megvan arra a lehetőség, hogy kért tőlem ezt a jóslást vagy egy másikat. A díjam jóslásonként 4000 forint. Ez a videó április 12-én jelenik meg. A hold az indiai asztrológia szerint ezen a napon a Rohini holdházban van. Ez egy szerelmi energia. Ehhez van egy kis történet az indiai mitológiából. Az indiai mitológia szerint a hold az egy fiatal, szép férfi, Chandrának hívják. És Chandra beleszeret Rohiniba. Rohini lefordítva a hajnalt jelenti. Itt egy fiatal hölgyről van szó. Egy szép, fiatal ártatlan lányról. A hold megkéri a kezét, és Rohini apukája azt mondja, jó rendben van, elveheted a fiatalabb lányomat, de el kell venned a nővéreit is. A hold elvesz 27 nőt feleségül, és minden nap meglátogatja őket, minden nap egy másikat. Ez a hold napi mozgására utal. A nagy szerelem az természetesen Rohini, és ebben a szerelmi energia mezőben vagyunk ezen a napon, április 12-én. Viszont vannak feszültségek is, mégpedig a hold és Mars bolygó között. A hold jelenti általánosságban az érzelmeket, és Mars bolygó az lehet egy kihívás, lehetnek nehézségek, ahol küzdenünk kell, de utalhat a férfiakra is. A férfias energia az a vízöntő jegyében van, a levegő elemében, tehát a férfiaknak kell a szabadság érzete, vagy ki akarnak lépni egy bizonyos helyzetből, fel akarnak szabadulni. Viszont a hold az jelentheti a nőies energiát és vagy anyai érzelmeket. A hold az a bika jegyében van, ahol tulajdonképpen jól érzi magát, különösen ebben a Rohini holdházban, de a bika jegyénél fontos a biztonság érzete, vagy fontos a türelem, mindent jól átgondolni, arra is utalhat, hogy meg akarunk tartani valamit erővel például. Tehát itt van egy kis különbség, a férfias energia fel akar szabadulni valamitől vagy valakitől, és a nőies energia szeretne megtartani valamit. Ez lehet döntéseknél egy belső feszültség is, tegyem vagy ne tegyem, megtartsam-e a munkámat, a munkahelyemet, vagy legyen munkahelyi változás, nem tudok dönteni, nem tudom, mi lenne a helyes döntés. A hold Szaturnusz bolygóval szintén egy kellemetlen kapcsolatban van, és Szaturnusz bolygó jelentheti a korlátozásokat, a nehézségeket, vagy amikor úgy érezzük, hogy kellene a biztonság érzete a hold a bika jegyében, és Szaturnusz bolygó jelentheti azt, hogy ez korlátoz téged, légy nyitott változásokra. A politikában a hold jelenti a népet, Szaturnusz bolygó jelenthet korlátozásokat, vagy jelentheti a határt,
és Mars bolygó jelenti a kihívásokat, vagy a harcokat, és itt is vannak feszültségek. Lehet, hogy a kormány másképp dönt, mint ahogy a nép ez szeretné, vagy a kormányon belül van egy kis húzavona, és ők egymással harcolgatnak. Ez is lehet, hogy így hat ki most a politikai eseményekre ez a kapcsolat, a Hold és Mars bolygó és a Hold Szaturnusz bolygó között. És most megnézzük először az ő gondolatait, ami felül látható. Ott az a férfi lóg a levegőben, és ő úgy gondolja, hogy elveszíti a talajt a lába alól, és nem tudja hogyan tovább. Nem tudja, hogy kellene magát bebizonyítania. De ha megfordítjuk ezt a kártyát, akkor látható, hogy ez a férfi ugrik előre, és megvan ez az elegáns tartás, ez a mozgás. És az azt jelenti konkrétan, hogy neki valamit más szemmel kellene nézni, valamit megfordítani, 180 fokot fordítani. Tehát itt tükröződik akkor számára valami. Sikerülni fog, hiszen ott van mellette a király, ami szintén ráutal az ő gondolataira, az ő tartására, és ez a király a kezében tartja a kardot. Ezzel el tud vágni bizonyos eseményeket vagy kapcsolatokat. Ezzel a karddal el tudja vágni például azt a helyzetet, ahol úgy érzi magát, hogy elveszíti a talajt a lába alól, lezárja ezt. És akkor lesz egy új irány, lesznek fontos döntések. Amit a kard még jelent, az a levegő eleme, hasonlóan, mint Mars bolygó a vízöntő jegyében, szintén a levegő elemében van, az jelenti a könnyűséget, az ötleteket, a szabadság érzetét és a kommunikációt, ez a férfi beszélni akar veled. Hogyan érzi magát az bal oldalon látható? Ott van a szerelmes pár, és az azt jelenti, hogy ő ennek tudatában van, ő ezt érzi, ez a férfi szerelmes beléd. Itt lesz közeledés, meg akar érinteni téged. És alul ott látható újra a kard, hasonlóan, mint a fenti képnél, komoly döntéseket fog hozni. Vannak nála ötletek, tervek, és beszélni akar veled. Itt látható a magas cél, hiszen ott van a toronyban, és a toronyból másképp látja a dolgokat. A távolba tud tekinteni, lehet, hogy vannak ilyen távoli tervek, ami fontos, hogy tud, hogy beszélni akar veled. Mit fog tenni? Az jobb oldalon látható ez a szerelmes pár, ugyanúgy, mint bal oldalon, ott is a szerelmes pár látható, kimutatja az érzelmeit, és a kelyhek vannak a képen, a kelyhek szimbolizálják az érzelmeket, itt mély érzelmekről van szó, és a 10-es szám jelent egy új kezdetet, amikor egy új periódus kezdődik az életetekben. Ez az új irány, ezek a változások szerencsét fognak hozni, hiszen jobb oldalon ott vannak a csillagok. Azon kívül a csillagok jelentik azt is, hogy minden úgy lesz, ahogy a csillagokban ez meg van írva. Mi fűz össze benneteket, az középen látható a magyar kártyán, amit a férjem készített, ezek betűk. És középen van a régi írásmód, az úgynevezett rovás írás. Hogy mit jelent számodra ez az S betű, azt
leírhatod a kommentárba. Ez lehet egy név, például Szabolcs. Ez lehet egy helység, Szeged, Szolnok, vagy a születési városom, Szombathely, hiszen Szombathelyen születtem. Ez lehet egy fogalom is, például szépség. Mi jut eszedbe neked az S betűről, leírhatod a kommentárba. Középen van a rovás írás, ennek van egy szimbolikus jelentése. Számomra azt jelenti ez a vonal, hogy itt lesz egy döntés, egy egyenes irány, egy egyenes út, vagy ez a betű jelentheti a mi énünket is, hogy mi döntünk, mi tudunk változtatni a helyzeten. A germánoknál is vannak ilyen régi betűk, az úgy nevezett rúnák, az alul bal oldalon látható Iza rúna, ugyanolyan, mint a rovás írásnál. Itt Odin, Isten látható, és ez a rúna az tulajdonképpen jeget jelent, hogy mi benne vagyunk egy bizonyos helyzetben, ami nehéz. Nehéz itt egy megoldást találni. De Odin mutat egy kiútat, egy megoldást. A kezében a bot úgy fénylik, a bot végén ott van ez a kristály, vagy ez az ékszer, tehát itt lesz egy jó irány, itt van ebből a helyzetből egy kiút, minden jóra fordul. A napi kártya alul jobb oldalon látható. Ez a fiatal hölgy figyel valamit az ablakból. Kint esik az eső, vihar van. Egy viharos időszak. Sőt, azt is mondhatnánk, itt minden úgy összeomlik. De a lány biztonságban van, ott a meleg szobában. Tehát őt ez nem érinti, akkor is, ha észreveszi ezeket a dolgokat. Hasonló, mint a rúna kártyánál, ahol Odin mutatja a jeges időt, mutatja ezt a helyzetet, hogy vannak nehézségek, itt minden összeomlik, de van megoldás, van egy kiút, sőt, ezek a változások javítanak valamit a helyzeten. És ez volt a felvétel. Amennyiben tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnád, vagy jelentkeznél a csatornámra, leírhatod a véleményedet a kommentárba, vagy azt, hogy mit jelent számodra az S betű, és meglátogathatsz a Facebook oldalamon Dendera Medici, vagy Dendera Susanna Medici, ahol naponta beszámolok a maja naptárról. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderám!